is set. The native Fremen dream of creating a green Arrakis, while the Baron Harkonnen wants to paint it red. Smugglers who above all desire profit by turning the tables. The noble Atreides, bound by the whims of the Emperor, are blinded by their honor. The board is set. The Spice War begins. Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrews City Life pénteki stratégiák rovata. Aki nem ismerné a csatorna felépítését még új a csatornán, annak röviden elmondom, hogy heti 3 tartalom az, amire minimálisan itt a csatornán számíthattok. Hétfőn City Skylines 2-t szoktunk játszani, tehát hétfő a városépítésé, szerdán valamilyen gazdasági szimulációt, héten volt az Espresso Tycoon, jövő héten pedig kezdjük a szállodaépítős játékot, a Hotel Magnatet, pénteken pedig a pénteki stratégiák keretein belül egy-egy RTS, valós idejű vagy TBS körökre osztott stratégiát játszunk. Mondjuk egyelőre körökre osztott stratégia még nem volt, de ami késik, nem pontos. Szóval ami késik, az nem múlik, március végén már egy vadonatúj körökre osztott stratégiát fogtok látni, egy 2024-eset, kvázi akkor fog kijönni a gyárból, akkor fog legördülni a futószalagról. De vissza a dűnére, illetve vissza a pénteki stratégiákra. A pénteki stratégiák keretein belül jelen pillanatban 2 játékot játszunk, az egyik a Warcraft 2, ahol színenként megyünk, ez a szín ez azt jelenti, hogy 3 vagy 4 pályát játszunk le, körülbelül egy 2-3 hetes bontásban egymás után, majd utána visszaváltunk a dűnére, mint most látjátok itt is, és ott 3 felvonásban jellemzően bemutatom egy-egy háznak a működését. Nem mondom azt csak, hogy nagy háznak, mert a Dune Spice Wars játékában ott vannak a nem nagy házak, például a csempészek, a smugglerök is, akivel ebben a részben is igencsak meg fog gyűlni a bajunk. Tehát most a Harkonnen háznak a bemutatását látjátok, és abból is a második, a középső részt. Hagyományosan úgy vettem észre, hogy mindig ez a középső rész szokott a legrövidebbre sikerülni. Ennek egészen egyszerűen az az oka, hogy már nem kell bemutatni azt az adott nagy házat, ezt megtettem az első részben, úgyhogy itt most csak idézőjelben játszani fogunk, de lesz problémánk bőven, és aztán a játéknak egy olyan részénél fogom megállítani, amikor valami teljesen váratlan, eddig nem látott ellenség fog felbukkanni a játékban. Ez lesz majd a vége ennek a videónak, hogy utána a jövő heti 3. részben vagy győzelemre tudjuk majd vezetni a Harkonnen házat, vagy nem. Ezt egyelőre még én sem tudom. Azt kell, hogy mondjam, ez a rész a tervezgetésről fog szólni, ezért is kapta azt a címet, hogy ördögi tervek, mert Vladimir Harkonnen báró, akit most én fogok megszemélyesíteni, szóval Vladimir Harkonnen báró fejében ördögi tervek vannak, és nagyon gonosz tervek is vannak, de nem biztos, hogy mindegyiket végre tudja majd hajtani, illetve nem biztos, hogy mindegyiket úgy tudja majd végrehajtani, ahogyan azt elképzelte. Most akkor lássunk neki a Dune Harkonnen ház második részének.
ez az Andrews City Life, pénteki stratégiák, a főcím után kezdünk. Az előző részben tehát ott hagytuk abba, hogy 3 darab ellenfelünk volt, a Corrinok, az Ecaz, illetve a csempészek, vagyis a Smuggler, és a Smugglerrel már volt egy kis hírig, sikerült egy kicsikét összeakasztanunk a bajszunkat. Most az lenne a feladat, hogy minél jobban elkezdeni beszivárogni, és ennek megfelelően pedig én úgy gondolom, hogy akkor szerintem az Ecaznál már van nekünk egy ügynökünk, úgyhogy kezdjünk el akkor Smugglerékhez is beszivárogni, mert ideális esetben akár meg is lehet majd öletni egy vezetőt. Mi is a problémánk? A problémánk az az, hogy azt kell megnézni, hogy ki milyen győzelemre törekszik. Nyilván ezt nem tudhatom biztosan, de azért valami előfeltevésem az lehet. Tehát a Corrinok azok nagy valószínűséggel, akikkel egyébként meg nem támadási szerződésben vagyunk, ők nagy valószínűséggel arra fognak törekedni, hogy a Láncrádot dominálják. Amennyiben el tudják érni ezt a Dune Governorship fokozatot, akkor megnyerték a játékot, úgyhogy ezt mindenképpen el kell kerülnünk. Egyelőre ettől még messze vannak, bár már 3 fejezetet sikeresen teljesítettek. Viszont ugye az is kéne, hogy 450-es láncrád megítélésük legyen, úgyhogy nagy valószínűséggel az lehet ennek az egyik módja, hogy megpróbáljuk majd a láncrádnál a megítélésüket lerontani. Corrinok 290-es megítélésen vannak, úgyhogy ez még nem lesz egyik pillanatról a másikra, valahogy majd meg kell próbálni őket ekézni. Az Ecaz ház, ugye ők a Drag Queen-ek. A Drag Queen-ek azok nagy valószínűséggel arra fognak rámenni, ahogyan én láttam, hogy minél több hegemóniájuk legyen. Ők a másodikak a hegemónia sorában, mi megelőzzük őket, őnekik viszont van olyan épületük, amely folyamatosan termeli a hegemóniát, majd ezen kéne nekünk is gondolkodni, és végül a csempészek, akikkel szintén meg nem támadási szerződésben vagyunk, viszont ők azok, akik arra mehetnek rá, hogy esetleg megpróbálják a rivális házak fejét megöletni, illetve hegemóniából nem állnak annyira jól, náluk rosszabbul már csak a Corrinok állnak, ők még rámehetnek a részvényekre. De a részvényekre mondjuk én is rámehetek, úgyhogy veszek is egy nagyobb adagot, mert miért is ne. És akkor szerintem az lesz, itt, hogy mivel ugye jó sokan vannak, itt amint elkezdenek ezek majd mocorogni, hívni fogok ide egy férget. Ami kiderült a Harkonnenekről, így az előző alkalommal, hogy nem annyira jók, mint ahogyan én vártam volna azt, tehát nem annyira jól működnek katonai szempontból, de valószínűleg, hogy ez azért is van, mert hogy még meg kell azt várni, hogy kicsit felfejlődjenek. Ecazék akarnak valamit, és ráadásul non-aggression pactet is kínálnak. Ez meggondolandó. A 32 influence az nem annyira nagyon sok. A Plascrate az már egy picit több, az Intel sem annyira baráti. Jó, ezt elfogadom, és akkor van köztünk is egy meg nem támadási szerződés, legalábbis papíron. És akkor nekem további területeket kéne meghódítani.
Vagy ez az Aemon, vagy ez az Aidu. Viszont úgy tűnik, hogy a Smuggler az megint deklarált egy olyan konfliktus, nem baj, ide hívok neked egy férget. Ja, és közben meg is támadnak. Ó, a mindenedet, na megállj. Na, ez nem kezdődik jól. Mert most úgy döntött, hogy ő mindenképpen el akarja ezt foglalni. Ez nem jó, de mindjárt segítünk ezen. És úgy tűnik, hogy minthogyha erősebbek lennénk. És igen. Úgy tűnik, hogy ezek a mesterlövészek, ezek gyengébbek lesznek. Közben bejött egy láncrát tanács is. Az, hogy kapjak 300 Solariszt minden egyes ellenőrzött falu után, ez nekem tetszik. Van is bőven erre intelem. Korrumpálom a szavazást, ez azt jelenti, hogy ha valaki mégis megnyerné ezt, akkor 30 darab láncreát megítélés fog veszíteni, sőt szerintem ezt is korrumpálom, úgy mind a kettőt. Vagy csak az egyiket lehet. Csak az egyiket lehet. Jó. Akkor ezt a szavazást fogom korrumpálni, mert én ezt meg akarom nyerni. Bár, hogyha megnyerném a szavazást, annak ellenére, hogy korrupció történt, annak ellenére ezt én vinném el. Ide a Water Sellers Unionba, abba, mivel már mindegyiket teljesítettük, akár bele is nyomhatom az influenceket, illetve itt van ez az Eye of Council. Szerintem ez. Ebben nyomatok egy kis influencet. Ez így oké. Ide rámegyünk teljes erőnkkel, és akkor lássuk, mi lesz belőle. Az EC az nyerte, meg mind a kettőt, Corrinok messze lemaradtak, és az ECA az nyerte meg mind a kettőt, viszont az ECA az így veszíteni fog 30 láncrád megítélést, ami nem annyira rossz. Oké, szóval úgy tűnik, hogy ezek a mesterlövészek, ezek nem annyira jók, maximum távolról. Ide pedig hívtam egy homokférget, aztán majd meglátjuk, hogy ez mikor fog megjelentkezni. És közben az ECA is megtámadta őket. Az nem feltétlenül olyan rossz dolog. Most megint rám fognak jönni, mint kullancsa kutyára. Nem baj. Megkapod a kicsi beosztásodat. És akkor szerintem ide még egy lövőkés torony az simán el fog férni. Egy missile battery. És akár majd megint részvényt is vehetek. Majdnem én vagyok a legnagyobb részvényes, de azért a Corrinok is erőteljesen jönnek fölfele. Jó. Tab esek megmenekült. És akkor jöhetnek ide a határvédelemre. Az emberkék, jöhet egy Cerberus, illetve majd kéne ezeket is
A liga szívesség az már megvan hozzá, ami kell hozzá. Ezek ilyen különleges egységek lesznek, viszont ezt csak úgy lehet majd megcsinálni, hogyha nekünk van ez a fuel factoring. És akkor közben nézzünk még egy ilyen beszivárgós történetet. Hova szivárogjunk be? Ne, jó lesz ez. Először az ECAS-ba, utána pedig a Smugglerbe majd beszivárgunk. És viszont meg kell nyomatni a fűszert, meg különben nem fogjuk tudni kifizetni a jó népet, így már majd igen. Oké, nem tudok még egyet beletenni? Nem? És mondja, hogy mindjárt itt az Imperial Tax, de ki fogjuk tudni fizetni. Egy esetben nem fogjuk tudni kifizetni, de arra inkább nem is gondolok. Oké, és akkor elkezdünk beszivárogni az ECAS felé. Ha őket meg tudnánk öletni, az eléggé királyság lenne, mert akkor már rögtön az egyiket ki is lőttük volna. A Smugglers-szel még lesz bajunk. Igazából, ha legközebb kukacot hívok, akkor ide kell a Harvesterének hívni. Majd ezt. És lassan el lehet kezdeni majd a zsoldosokkal, vagy Eamont, vagy Aidut meghódítani. Aha. Ti meg most még jöttök is, hogy minden szép és jó legyen. Smugglers. Egy nagy túróst. Különösképpen azért, mert örülök, ha ki tudom ezt fizetni. Menjenek oda a zsoldosok. Ide tuti, hogy föl kéne húzni egy ilyen airfield-szerűséget, és akkor lehet őket utaztatni. Gyorsan. De szerintem meg fogják oldani, annak ellenére, hogy 4-en vannak, mert mi is 4-en vagyunk ám, gyerekek. És majd még itt jön egy kis kedvesség nektek hátulról, amit úgy hívnak, hogy Kerberos, és addigra már odaérnek a zsoldosok is, akik pedig jók. A zsoldosokat én azért szeretem, mert fenntartási költség nélküliek. Lehetne kaft részvényt venni, és kéne is egyébként, mert le vagyunk maradva. Aha. Viszont ők is kaptak, smugglerék is kaptak egy kis kedvességet. A sose baj. Nézzünk valami gazdasági épületet, amivel tudjuk egy kicsikét ezt nyomatni. Ez nem rossz. Minden teljesen fölépített falunál 10-zel több Solaris fog termelni, plusz 20%-kal több plaszkrétet is. Jó, menjen ez. Ezt elfoglaltuk, és akkor jöhet az ellentámadás. Ó. De marharépa vagyok, Istenem. Hát ezt elnyelte. Észre se vettem. Ezt elnyelte. Viszont ezt akkor át tudjuk venni. Ami jó.
Közben pedig lehet még zsoldost építeni. Még mindig ott van a Sandworm, de most már tulajdonképpen tök mindegy. És akkor egy Ecaz faluba be lehet ezt a beszivárgó cellát izzítani. Mondjuk hozzátenném, hogy akkor már nem az Ecaz faluba kéne, hanem akkor azt mondani, hogy gyere ide, fedezd fel az Ecazéknak a főbázisát, mert hogy elvileg mi ugye most meg nem támadási szerződésben vagyunk, tehát ők nem fogják az ornitoptert lőni, hogyha ez ide fog jönni. És akkor úgy tudunk majd valamit kitalálni. Aha. Leszek. Közben kész a harvester. Idegesítően sokan vannak itt a smugglerék. Tuti támadni fognak előbb vagy utóbb. Ezek még mind ilyen szűz területek esetleg? Jó, közben sikerült Aibdut meghódítani, és akkor indulhat is egy épület, majd még itt föl kéne fedezni, hogy mi van. Itt 158 intelt tudunk kapni, vagy 500 Solaris, most az 500 Solarisra szerintem jobban szükségem lesz. Itt meg akkor egy ilyen Plascrate termelő, az tulajdonképpen mehet is. Plascrate Factory. Mehet grid módba, te is mehetsz grid módba. És akkor, ami pedig téged illet, most addig lecsatlakoztatlak erről. Eléggé vegyesen vannak, és úgy látom, hogy eléggé cserélődnek is a területek. Oké. Jöhetnek a korrinóknak, és egy ilyen kis kedvesség. És ahogyan úgy végig fog menni, majd ahogyan ez szépen lassan, ez nem egyik pillanatról a másikra, tehát ahogyan így végig fog menni majd a szint, úgy tudunk ugrani szintet, és úgy fogjuk tudni majd kioldani az egyre újabb dolgokat. Úgyhogy szerintem úgy látom, hogy első szinten még csak az a lehetőség, hogy egy faluba szivárogjunk be, akkor szivárogjunk be ebbe a Runmurba, és jöhet nekik is egy, meg majd nekik is egy, és ugye ahogyan egyre több faluba sikerül beszivárogni, úgy nyílik meg egy újabb lehetőség. Tehát ahogyan egy ügynököt berakok, úgy nyílik meg egy újabb lehetőség. Ó, ez nagyon jó. Ez egy nagyon aljas, de ezt lehet, hogy be fogom játszani a smuggleréknél. Ez azt fogja jelenteni, hogy 20%-kal kevesebb a életerejük naponta, tehát ezzel nagyon le lehet ám őket gyengíteni. Tipikus Harkonnen megoldás egy ilyen tulajdonképpen, hát mondjuk így, hogy lépfenevírus. Egy ilyen kis mérgezés. Mérgezéses kedvesség. Ezt az Eimont kell majd behúzni, közben itt smugglerék elmentek északra. Ó. Hogy fulladná meg? Hogy fulladná meg? Újabb láncrád. Oké, kell nekem a 30 darab.
megítélés. Csak a korrinok nyerték meg, hát viszont ezzel a korrinok el is veszítettek 30 megítélést, úgyhogy annyira nem volt ez rossz. What do you need? On it. Smugglerék csináltak valamit, ami... Aha, hívtak ide egy kukacot. Ez azt jelenti, ugye, hogy leraknak egy ilyen dobolót, ez egyébként egy Fremen megoldás, a doboló, amivel lehet férget hívni. De elvileg akkor nem érint minket, hogyha nem megyünk ki a közelbe. Nem baj, majd ezzel a megoldással én is élek, sőt még aljasabbakkal is. Szerintem, hogyha sikerült földeríteni, akkor én nagyon gyorsan vissza fogom rendelni az egyik ornitoptert, legalább a Harvesterhez, és ami nekünk még kéne, ez a Fuel Cell Factory. Azt pedig úgy lehet építeni, hogy ki kell fejleszteni. Jó, ez fölépült. És akkor jöhet a Harvester Works is. Hú. Korrinok azok elég jól állnak. Plusz még kapunk egy ilyen kis kedvességet is. Menjetek visszább. Azért menjetek visszább, mert itt az ágyú töltelék, és akkor már ne ezeket pazaroljuk. Jó, ez egy reggeli, és ráadásul még pénzt is kapunk belőle, úgyhogy ez annyira nem rossz így. Picit vissza lehet ezt is venni. Ami téged illet, szépen visszamész ide a Harvesterhez, hogy ne legyen ebből probléma. És akkor én meg kérek szépen ide 540 aranyat. Jó, ő ott ezt figyeli. Mi a helyzet? Itt tudunk majd Crafts Workshopot csinálni, ez jó. Mennyi emberrel támadnak? Hihetetlen. Mennyi raider van? Ezt kéne majd befoglalni. Az is lehet, hogy ezek nem is ide jönnek, hanem ide. És akkor meg szopacska lesz, mert ugye itt ezeket tudják lőni. De még az is lehet, hogy nem ide jönnek, hanem a smugglerékhez. Ez mindig egy izgalmas kérdés. 544 aranyunk megvan. És akkor nézzük tovább. Majd itt is lehet valamit. Nem hozzánk jönnek, hanem a smugglerékhez. Ez egy mázli. Azt nézem, hogy hogyan lehetne nagyobb a befolyásunk, illetve hogyan rendelkezhetnénk több szavazattal, mert jó lenne, hogyha meg tudnánk nyerni egy pár láncrát szavazást. Most ezt a korrinok vitték el, és ez nem jó, mert a korrinok ráadásul a KAF-nak a legnagyobb részvényesei. Már 22%-kal rendelkeznek. Most a smugglerék kapni fognak valamit.
Én meg akkor ide szépen beszivárgok. Ez a legegyszerűbb. És akkor jöhet még egy inflation. Még egy ilyen beszivárgós cella. Történet. Jó, az meg lesz. Nem azt mondom, hogy... nagyon vastagon, de meg lesz. Itt is van egy, amit be lehetne foglalni. Még igazából egy wholesale market az mehet. Elkezdtek elmenni valamerre. Érdekelne, hogy merre. Megint lehet valamit csinálni. Ez pont jó lenne egy fúziós erőmű, mert ezzel még kapnánk 10 darab ilyen cellát is. Plusz a bónuszt is megkapnánk. Jó, Symbols of Authority kész. Lehet akkor olyan épületet építeni, amely nekünk autoritás termel. De ehhez, ha jól tudom, akkor az kell, vagyis hogy speciális régió legyen. Ez elvileg pedig speciális régió. Van még speciális régió. Itt lehet ez a ligának egy ilyen alosztálya, különböző szívességeket kérni a ligától, ligapontokért cserébe, tehát hogyha most akarom, akkor lehet mondjuk 10 ilyen fuel cell-t kérni, illetve itt lehet támogatni is a ligát, vagy fűszerrel, vagy influence-szel. A kisebb házaknak a menekültjei azt ajánlják, hogy vagy van nekem 300 plus krétem, ami már van, amivel tudok nyerni 100 darab munkaerőt, az most annyira nem kell, viszont hogyha van egy falvam, amit legalább fura föl tudok építeni, akkor a következő nagy épületkártákban teljesen ingyenes. Jó, akkor nézzük ezt. És akkor nézzük úgy, hogy mondjuk egy ilyen listening post az mehet, és akkor ezzel fura föl lesz építve az adott épület. Itt van Rabnach, ez az, ami még itt szóba jöhet. Itt ketten vannak, itt szerintem itt már ezt meg is lehet bontani. Nézzünk egy ilyen Harpy Military Unitot. Meglátjuk. Igazából itt nagyon egy erőben vannak, bár annyira nem, tehát hogyha úgy van, hogy 2-2 ellen, akkor ezek mindig erősebbek, plusz a Cerberus lehet, hogy meg fog halni, de utána ugye ketté fog válni. 16 000 a Harkonneneknek a hegemóniája. Könnyen lehet, hogy megint hegemóniai győzelmet fogunk aratni, de a császár az nagyon-nagyon nem tetszik. Azzal a 24%-kal. Oké, várunk még egy picit, és akkor utána jöhet is a menet. És akkor kéne még egy smuggleri falu, ahova be tudunk szivárogni, de azt most pont nem látok. Ha elmegyünk erre, akkor látni fogunk. Itt még egy harvester, persze. Aha. És akkor itt ez a Kulmúr, amit szerintem meg fognak ők oldani, bár a korrinok nagyon próbálják. Ezt semmiképpen nem állítanám le, mert ez a bérgyilkosságoknak a leállítása. Ezt itt fogom támogatni. Ezt meg korrumpálom. Most majd minden kiderül, hogy kit fognak legjobban utálni. Aki ezt úgymond megnyeri, hát ez egy málusz, tehát
aki ezt megkapja, 20%-kal kevesebb lesz a katonai ereje, és ráadásul, mivel korrumpáltan, még 30 darab láncszert megítélést is elveszít, én meg magamnak ezt beteszem, ezt nyilván nem fogom támogatni, itt meg lehetnek a Corrinok, de erre nem adok szavazatot. Hát ezt smugglerék nyerték meg, és ezt is a smugglerék nyerték meg, ezek szerint őket utálják a legjobban, és úgy tűnik, hogy vannak már folyamatban bérgyilkosságok, nem csak az én részemről, mert itt ezt ellenezték, hogy leállítsák a bérgyilkosságokat. Ide be lehet szivárogni. És van nekünk egy ilyen harpink. Ez a harpi, azt hiszem, hogy támogató egység. Ó, sok mindent kérne, de sok mindent is adna. Csak ez a 312 Intel, ez nagyon sok nekem, úgyhogy ezt így egyelőre nem. Ez sikerült, 18.300 a hegemónia, és megint jönnek, gonoszkodnak. Szerintem ide fognak jönni. Egyre többen vannak egyébként. Jó, jöhet még az ECAS-ba is szivárogjunk be. Nem kell őket tudod küldeni szerintem. Ezek meg máshová mennek. Nagyon megszaporodtak ezek a raiderök. Jó. Már 3 lent van, királyság. És el tudok helyezni még egyet. Szerintem ez menjen a belső... Menjen a belső elhárításba? Hát... Vagy menjen az ECAS-ba? Vagy a smugglerbe? Szerintem az ECAS az nagyobb ellenfelünk a hegemónia miatt. Mindjárt megnézem. De... Az ECAS az nagyobb ellenfelünk, a Corrinok meg még nagyobbak egyébként. Úgyhogy... De a Corrinoknak még nem is sikerült beszivárogni, pedig azt nagyon fontos lenne. Mert már 25%-át birtokolják a részvényeknek, és akkor a következő az viszont mehet a belső elhárításba. Mert én viszont nem szeretném, hogy bármi probléma legyen. Ezt egyébként valószínűleg azért kaptuk, mert hogy van egy ilyen bónuszunk, hogy kapunk ügynököt, ezt az agymosott ügynököt, hogyha sikerül megölnünk valakit. És most sikerült. Mert a hegemónia termelés, és akkor még esetleg ezt a Rabnachot be lehetne húzni. Nem azért, mert a minél nagyobb birodalomra megyek rá, de azért mégis. És még jó sok smuggler jött. Azért az eléggé para lenne, hogyha ezek itt mind megtámadnának, és úgy tűnik, hogy engem viszont megint meg akarnak, nem? Csak ide letették az emberkéket. Ez a skirmish, ez nehezebb, mint a kampány. No, ez egy érdekes dolog lesz. A Corrinok hatalmas nagy sereggel vonultak föl. Meglátjuk, hogy kiket fognak megtámadni. De úgy tűnik, hogy már vissza is vonultak a kis fészkükbe. Ami nekem nagyon nem tetszik magamban,
az, hogy nagyon kevés a Solaris, amit termelünk. És ez nem jó. Részvényeket viszont nem fogok eladni, mert ugyan el tudnám adni, csak akkor mind megvennék ezek a kis izékék. Úgyhogy akkor maradnak a zsoldosok. Úgy egyelőre. Ez a Hadgach, ez jó lehet. Ezt itt föltöltjük. És akkor elkezdjük Hadgachot meghódítani, meg még itt van Talmach is. Ez mind a kettő olyan, ami majd szóba jöhet. Oké, és akkor tudunk még tovább is beszivárogni az Ecaszba. Mondjuk ez a hulesek, vagy ez a Kvaf Aldud. Kvaf Aldudnál fűszertermelés is van. Azáltal, hogy beszivárogtunk, egyébként már rögtön látjuk azt, hogy milyen épületek vannak neki ott. Nekem most szerintem pénzt kéne termelni, úgyhogy akkor menjünk rá erre. Smugglerszék ajánlatot adnak, non-aggression pactet, de igazából ezt azért nem fogadnám el, mert túl sokat kérnek érte. Kész egy újabb development. Mehet ez, a Spying Logistic. És akkor utána mehet ez. Mert így minden egyes tanács után egy Landsraad katonát fogunk kapni, akik azért nem rosszak. Ezt a Siege-et lehet, hogy nem kéne elhanyagolni. De hát nem feltétlenül femenekkel akarok jóba lenni. Wholesale Market. Lesz valamennyi pénzünk. Egyértelműen azt mondom, hogy ez a skirmish mód, ez nehezebb. 209. Nincsen valami olyan fejlesztés, amivel lehetne csökkenteni a berúgzott területekhez szükséges hegemóniát? Egyelőre nem látom. A Saddamnak mennyi pénze van? Van neki bőven. Van neki bőven. Mit kérnél azért, hogyha én elkérnem tőled a pénzedet? Adok neked pluszkrétet. Nem keveset. De nem tudnék többet, csak 320-at. Influenced. Az nem lenne jó, mert akkor mindent megnyernél. Intelt? Az sem. Ha influenced adnék, akkor odaadná a pénzét. Veszett fejsze, veszett nyele. Ide mehet egy siló, mert itt fűszertermelés folyik. Egyébként munkaerőből eléggé jól állunk. Legalább abból. Mindjárt itt az Imperial Tax. Ki fogjuk tudni fizetni. Ó, hogy azt mondtam, ki fogjuk tudni fizetni. Hát így nem biztos. De elvileg még így is. Későn kapcsoltam. Az a csúnya ebben a játékban, és az az igazán, de nagyon csúnya, hogy úgy tűnik, mintha ilyen kis békés játék lenne, és akkor egyik pillanatról a másikra jön egy ilyen váratlan esemény, és akkor kapcsolnod kéne. És tuti, hogy pont akkor nem fogsz kapcsolni. Természetesen még raiderök is, hogy minden szép és jó legyen. Ez nagyon-nagyon nem jó. Ezeket legalább meg fogják ölni.
azonnal vissza. Megmenekült. Legalább valami. És ez a falu is megmenekült. Már igazából, hogyha még egy ügynököt be tudok rakni, akkor meg lehet gyilkoltatni egyszer az ékat, legalábbis meg lehet próbálni. Eleve 1000 arany és 500 intel, de meg lehet próbálni. Most kezdjük el akkor a császárhoz is a beszivárgást, mert igazából őt lenne a leghasznosabb, ő a legveszélyesebb a kaftrészvények miatt. A sereg miatt is, de egyébként is. Ezek mind máluszok, az egyik ugye azt jelenti, jó nem ezt kivéve, de ez a kettő ez málusz. Az egyik ugye azt jelenti, hogy növekedni fog a command point, tehát minden egyes felhasznált harci pont, nekem 29-et használok föl, növelni fogja a hadsereg feltartását 1%-kal, ami azt jelenti, hogy 29%-kal növekedne a hadsereg fenntartás, hogyha ezt én szenvedném el, illetve, hogyha ezt megszavaznák. Azt hiszem, hogy ez inkább milyen megszavazós, de majd mindjárt meglátjuk. Itt ez azt fogja jelenteni, hogy mindenkivel, akivel jóban vagyunk, vagyis meg nem támadási szerződésben vagyunk, azzal jobb lesz a kapcsolatunk, ez pedig ez, hogy egyen rosszabbul váltsák a fűszert. Hát, akkor korrumpálom valamelyiket. Jó, ezt nem támogatom, ezt nagyon nem támogatom. És ezt pedig a korrinóknak betolom. Hát, ha sikerül megszavaztatni. És nem nekik sikerült, hanem a smuggleréknek sikerült megszavazni, viszont a smugglerék nyerték meg ezt is, és sajnos még ezt is sikerült, úgyhogy innentől kezdve ez eléggé combos lesz. Valószínűleg, hogy inkább az aknamunkát kell végezni. Sokkal jobban illik is egy harkonához. Korrinok, mintha most eladtak volna a részvényeikből, csak 27-en állnak. Ők pedig nem tudom, hogy hova jönnek. De eléggé kemény dolgokkal jönnek már, mert repülőgéppel. Apukám. Hát így mi lesz így? Meg drónokkal. Azt a mindenit neki. El fogjuk tudni hárítani, de necces lesz. Mindenképpen. Ó, jó, úgy szépen. Esse le a nadrágod. Oké, és akkor még itt van ez a drónszerűség. De most már sokan vagyunk, mondhatni elegen. És megtámadták őket a renegátok. Akkor én innét elmegyek az esőről. Méghozzá ezeket a helyi milíciákat. Ez egyre érdekesebb. Mondhatni. Ezek a renegátok nem tartoznak a nagyházak közé, talán még a kisházak közé sem. Hát ezzel lesz problémánk. Mit ne mondjak? Közben 20 000-nél vagyunk. Hegemóniában. És úgy tűnik, hogy a renegátok elkezdik átvenni a falvat. És át is vették.
építettek egy renegált bázis, ami, te jó szagú atya úristen, 10 darab renegált milíciát tartalmaz. Hát azt gondolom, hogy ez egy izgalmas folytatást ígér, akkor most fogom megköszönni a mai napi szíves figyelmet, mert ezt még nekem is át kell gondolnom. Most, hogy őszinte legyek, tök bizonytalan, hogy a jövő heti 3. részben ezt megnyerjük, vagy elveszítjük. Tehát simán benne van, hogy elveszítjük, mert ugyan hegemóniában mi állunk a legjobban, de a korrinoknak 31%-os részvénytöbbletük van. Ezt még nem is tudom, hogy erre mit lehet kitalálni, de valamit ki kell, vagy legalábbis valamit megpróbálok kitalálni. Az ECAZ az nem annyira tényező, bár jön fölfele a hegemónia szempontjából, smuggleréknek meg elég nagy az erejük. Úgyhogy akkor én ezzel megköszönöm a figyelmet, és hogyha tetszett ez a videó, akkor kommentel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Következő héten, pénteken, pénteki stratégiákban találkozunk, és vagy sikerül megnyerni, vagy nem. Ha nem, akkor is föl fogom tenni, az ember ne csak a sikereiről beszéljen. Mindenkinek nagyon szép péntek estét, illetve hétvégét kívánok. Sziasztok!